Amúgy mióta rabolsz bankokat? Most csak azért, mert minden héten homokos tengerparton koktélozgatok, jetskizgetek, meg csinos lányokkal strandröpizek. Igen, meg egyébként is, hogy van erre időd? Na jó, most amúgy, hogy ezt így felsoroltam, tényleg gyanúsan hangzik, de esküszöm, meg tudom magyarázni. Hallgatlak. Igazából, amit mondtam, az mindig az, annyi csavarral, hogy nem a Bahamákra járok, hanem a Kótuszói Jetski Klubba. És az hol van? Biztos, hogy órákat utazol. Dehogy is, Pestről csupán 20 perc kocsival. Igazából ez jól hangzik, már csak egy kérdésem maradt. Eddig engem miért nem hívtál? Igazad van, ne haragudj. Sőt, tudjátok mit? Titeket is meghívlak. Gyertek el a Kótuszói Jetski Klubba, ahol minden héten változatos programokkal várunk titeket.